Itt a Keresztkötés Podcast. Lélekről és életről mindenkinek. 3 hang, 1 hullámhossz. Szeretettel köszöntök mindenkit, Baranyi Tamás vagyok, és köszöntöm 2 beszélgetőtársamat, Balázs Zsuzsát, aki szerkesztő, riporter és coach. Üdvözlöm a kedves hallgatókat. Illetve Molnár Reginát, világjáró bloggert. Szia, Regi! Köszöntök mindenkit én is. Mai műsorunk az új évad címadó témája is egyben, ugye ez a magadnál vagy. Ez lesz most a témánk. A bevezető helyett megkértelek titeket, hogy írjatok össze pár gondolatot, fogalmat, mi az, ami a téma kapcsán megfogalmazódik bennetek, akkor én most ebből szemezgetnék, amit Regi írt. Elérhető vagyok-e önmagam számára? Tudok-e határt húzni? Ez is megjelent. Egyensúlyban vagyok-e magammal és a világgal, írta Zsuzsa, illetve mi az, ami kibillent ebből az egyensúlyból, az értékrend, ami megtart, ami még följött, önmagunkkal való kapcsolódás és az én idő, megközelíteni a legmélyebb vágyamat. Merni lenni, embernek merni lenni. Ezek az utóbbi 3 pedig az én megjelölésem volt. Akkor azt mondom, hogy fogjunk bele kapcsolódni önmagunkkal. Ugye itt van most a december, egy olyan időszak, arra indít minket, hogy befelé figyeljünk. A fény is jó lenne, ha belül születne meg, nem kívül. Szerintetek mennyire vagyunk alkalmasak az utóbbi időben arra, hogy kapcsolódjunk önmagunkkal, közel kerülni a saját belső világunkhoz? Ilyenkor advent idején sokkal nagyobb esélyünk van erre, hogy találkozzunk önmagunkkal. Én legalábbis így élem meg ezeket a szürkép hétköznapokat, amik nem biztos, hogy olyan szürkék. Belül meg egy nagyon szép kivirágzás lehet belőle karácsonyig, igen, és tovább. Igen. Én azt gondolom, hogy ezek a kicsit beburkolózunk, bezárkózunk, egy burkot vonunk magunk köré, ez egy olyan biztonságos teret hoz létre, amiben szabadon megnyílhatunk önmagunk felé. Én ilyenkor évvége felé számot is vetek magammal, hogy milyen volt az elmúlt 1 évem, nem egy egész életet átölelően, hanem csak mi az, amit elterveztem, mi az, amit másképp kellett volna, milyen viszonyulásaim voltak másokhoz, önmagamhoz, mit kaptam azokból a kapcsolódásokból, esetleg mit adtam másoknak. Aha. Szóval egy ilyen nagy számotvetésben vagyok ilyenkor. De ez jó, hogy elsősorban az emberi kapcsolatok aspektusából nézed meg, hogy milyen volt az én. Vagyis kicsit hozzátenném, hogy a valódi történéseinket. Mert hogy az igazi sztorink az mindig az emberi kapcsolatainak a története. Igen. Zsuzsa, adventre hogyan készültél? Ez az advent, vagy egyáltalán maga az advent, a várakozás időszaka nagyon jó esély arra, hogy az ember magánál legyen. Nem csak azért, mert ilyenkor jobban talán fókuszál befelé, hanem reméljük, hogy elér abba a központba, ami a szíve közepe, ami a szíve lényege, vagy a lelke lényege, ami sérthetetlen, ami értékálló. Én azt gondolom, hogy akkor van magánál az ember, ha már felfedezte ezt a belső fényét, központját, napsugarát, de most nevezzük akkor szívközpontnak ezt a helyet, hogyha ezt meg tudja közelíteni, ha be tud ebbe a központba lépni, akkor már magánál van. Regi, amikor te világutazó vagy, mondta a Tomi is, és valószínűleg adventben is utaztál már jobbra-balra, ott te mit tapasztaltál, mondjuk Paraguayban? Mert azt hiszem pont itt valahogy a karácsony környékén, előtte, utána, hogy mások hogy vannak ezzel a magadnál vagyjal, hogy mikor vannak maguknál, és nem feltétlenül akkor, amikor mi, európai emberek bizonyos érték mentén magunknál gondoljuk, hogy vagyunk. Érdekes ez a kérdés. Paraguayban decemberben voltam. Nyilván ott is fel van díszítve minden, de nem nagyon éreztem azt a úgymond fennköltséget, meg azt a nagyon egymással való kapcsolódást. Kicsit idegen is volt ez a nagyon mediterrán életérzés közepén ott a karácsonyfa feldíszítve. Mennyire valóban a mi általunk ismert kereszténység jelenik meg, vagy pedig egy korábbi hitvilág, ami erősen ötvöződik a Krisztus követéssel? Egyébként nagyon vallásosak, és vannak nagyon szép zarándok útjaik, megvan a saját kis útjuk Isten felé, és ebbe jött be, hát nem tudom mióta, nyilván régóta van náluk is ez, hogy feldíszítik a városokat, de mondom, nagyon pici részét láttam ennek, úgyhogy olyan nagyon sok mindent nem tudnék erről
mélyen átadni, de Európában sokkal több helyen megfordultam, így advent környékén. Megint a spanyolok jönnek fel, mert pont tegnap kapcsolták fel náluk Kik a nagyvilágítást Barcelonában például. A nagyvilágítás alatt mit kell érteni? Hát konkrétan 120 Tehát a kilométer hosszú. időszámítás szerinti. Hát az ünnepi fényeket. Aha, 120 már kilométer elkezdték. hosszan bevilágítva a város. Mindenféle fényekkel, szóval csodálatos. Ott ebből is egy még nagyobb ünnepet csinálnak, mint ami. De ugye mivel nem vagyok abban a közösségben, így nem is nagyon tudok velük annyira kapcsolódni, tehát inkább magyarok között forgok ott is, viszont én ott jobban érzékelem az ünnepet, mint például Paraguayban. Azért, mert úgymond nagyobb a... vagyunk. Nem, csili-vili? Tehát, hogy keltenek egy érzést? Egyébként nagyon érdekes, mert hogy alapból én nem kötöm ezt a belső megfigyelést, meg a belső lelassulást, figyelmet önmagam felé, nem tekintem egy ilyen nagy csili-vili dolognak, de ott mégis megjön a kedvem, egy ilyen ünnepbe öltözik a lelkem is attól, hogy a külső körülmények, és ez tök jó, hogy ez feljött, mert hogy ugye magunknál vagyunk, de a külső körülmények által vagyunk magunknál. Kell hozzá a díszítés. És nekem otthon nincs feldíszítve a lakásom, ezért sokan furán néznek, hogy de semmi. És nem, mert pont ez a letisztultság, ez a csend, ez a akár csak gyújtok egy mécses, nekem az sokkal jobban elő tudja belőlem hozni az én valódiságomat, mint hogyha most föl lenne díszítve az egész ház kívülről, belülről. Az eleve már adni egy olyan irányt, ami nem biztos, hogy a sajátod. Igen. Viszont jó egy picit így egy ilyen löketet kapni azáltal, hogy belekóstolok egy kis adventi feelingbe, szól a zene, az illatok, azt én így elviszem magammal haza a szívemben, és akkor otthon megkezdődik a munka magammal. Külső mankó, a külső fény, de hogy bennünk megszületik-e a fény, ez a nagy kérdés szerintem. De lehet ez csalóka is, nem? Hogy túl sok a csili-vili, túl sok a fény, és el is tereli a figyelmet igazából arról, amit mondtál, hogy milyen puritánság van például karácsonykor, vagy adventi időszakban az otthonodban. Egyébként milyen fura, de nálam is ez van. Nálam is. Egyébként Pedig csak nem én idén beszéltünk eldöntöttem, össze. hogy ez máshogy lesz. Most szeretnék egy kicsit jobban részt venni a külsőségekben is, mert hogy képzeljétek el, meg egy olyan folyamat van, most egy másik produkcióban is ott vagyok, és ott megvizsgáljuk a médiát, és minden adást azzal kezdünk, hogy milyen rossz a média. És úgy rájöttem, hogy nekem nagyon erre a rúgóra jár az agyam, hogy először a negatív aspektusait figyelem meg a dolgoknak. Nem rossz, csak egy kicsit már túlzásba estem. És most valahogy nem azt akarom megfogalmazni magamnak, hogy nem csak a külsőség, hanem belül is, hanem hogy egy teljességgel kapcsolódjak a dolgokhoz, akár a külsőségeket is megélve, de valóban ugye azért fontos, hogy belül szülesse meg ez a fény. Ha azt mondom, hogy fény, ami megszülethet bennünk, akkor mivel azonosítanátok? Mi lenne a szinonimája ennek a fénynek, amit úgy vágynátok, hogy megszülessen, megérkezzen hozzátok? A fény nálam nagyon összefügg a műsor címével, mert én akkor vagyok magamnál, amikor az árnyékaim, vagy a sötétségeim, vagy a hátam mögé kerülnek. Tehát nem erre nézek, hanem sokkal inkább a fényt Nem zavarja a kilátást? egyrészt meg ad egy létkönnyűséget, mert mindent látok, tehát nincsenek rejtekek a lelkemben, mert ha fény van, akkor átlátod az egészet. Ha csak félig van megvilágítva valami, most tényleg lelkisíkon beszélgetek, vagy mondom, akkor a sötétben azért sokkal több mindent beleképzelhetünk, még azért olyat is, ami lehet, hogy nincs is ott, de a hiedelmeink, a félelmeink, a szorongásaink. De amikor már világos egy helyzet, akkor sokkal jobban egyensúlyban vagyok, mert nincs mitől félnem. Gondoljatok bele, hogy amikor gyerekként esetleg féltünk éjszaka, nem az volt az első, hogy fényt kellett gyújtani? Tehát, hogy ennek azért nagyon erős, szimbolikus A valósággal való találkozás. Hát, hogy ne féljek, mert nincs is ott Igen. az, amitől én félek, de a sötétbe annyi mindent bele tudunk képzelni. Vagy most az jutott eszembe, hogy azt hiszem a Bibliában, amikor Júdás elárulja Jézust. Éjszaka volt. Igen, és nagyon jó meg is jelenítik egy filmben Igen, ezt. tehát éjszaka volt, tehát hogy azért a sötét, az éjszaka, az mindig nem az egyensúlynak a világa.
A fény viszont igen. Ott sokkal jobban szembe tudok nézni a valósággal. Átláthatóbb. A sötét az rejtek. Abba annyi mindent lehet, és nem biztos, hogy a valóság az, amit én oda képzelek, hanem lehet, hogy hiedelmeim, lehet, hogy az, bocsánat, nagyanyámnak a félelme, annyi minden lehet, és meg tudja keseríteni, nyomorítani az életedet. Tehát a fény akkor számodra ez a kikönnyítő tisztállátás. Magamnál vagyok a fényben. Én megtalálom a szívem központjában a belső fényemet, én akkor nagyon boldog vagyok. Egyszerűen belülről tudom, hogy ki vagyok. Az én hogy viszonyomban rendben a dolgokhoz. Nem is a dolgokhoz. Az, hogy tudom, hogy belülről ki vagyok, hogy van egy méltóságom, ami elvehetetlen. Akkor is elvehetetlen, ha nem tudom, mi történik. Ezért mondtam azt talán az elején, hogy nagyon fontos az, hogy egy olyan értéklent legyen bent a lelkedben, ami minden körülmények között elvehetetlen, és ez a méltóságod. Megkérdezlek téged is, Regi, hogy te számodra mit jelent a fény? Ez most egy nagyon aktuális kérdés, mert épp egy sématerápia modul kellős közepén ülök, és csomó mindenre fény derült így menet közben a kurzus alatt, hogy mennyi minden irányít engem a háttérből, ugye a szülőktől hozott dolgok, a környezetemtől magamra szedett sémáim. Szépen kezd itt tisztulni a kép, amit Zsuzsa is mondott, hogy ez a tisztánlátás, és ezáltal én könnyülök ki. És hogy ez mennyire fontos lenne szerintem ezt a fajta fényt továbbadni másoknak, rávilágítani, hogy van itt ám egy olyan út, ami befelé vész. Ugye a befele vezető út vezet kifelé tulajdonképpen a csávából. Igen, ez egy érdekes ellentmondásnak tűnő szókép, de így van. Igen, abszolút. És hogy mennyire fontos fényt deríteni a mi saját működésünkre, hogy mi az, ami minket irányít, merre visz, és hogy a jelenben levéshez tud elvezetni ez az út. Én legalábbis most ezt tapasztalom, hogy igyekszem mindig a jelenben lenni, ezek olyan nagy szavak, meg ez nem olyan könnyű, hogy na most akkor a jelenben leszek egy csettintésre, de hogy figyelek arra, hogy hogyan kommunikálok, hogyan élek meg dolgokat, mi az, ami rám hat, és én hogyan hatok másokra. És ez egy tágabb körű tisztánlátást tud adni. Még itt eszembe jutott Zsuzsához kapcsolódva, hogyha tényleg így leegyszerűsítve rendben vagyunk, megtaláltuk a magunkat, akkor a magunkat és önmagunkat, akkor teljesen mindegy, hogy sötét van vagy világos, nem? Nem így gondoljátok? Mert akkor már ott stabilan vagyok a méltóságomban. Igen, a magamhoz való viszony rendeződik, és akkor az, hogy én pár pillanat most sötétben vagyok, vagy világosban, az már a másodlagos aspektusa a magamnál levésnek. De az első az, hogy kapcsolatban vagyok önmagammal. Nekem a fényről az jut eszembe, hogy a félelmeimtől, meg a kétségeimtől való szabadság. Ami egy vágyva vágyott dolog, és mindig várom, hogy ez elérkezzem. Hol így, hol úgy sikerül, és most, ha már így a magadnál vagy témánál vagyunk, akkor azzal vinném tovább a beszélgetést, hogy behoznék egy mediterrán térségből való költőnek, a nevénre most nem emlékszem, neki van egy 2-3 soros verse, ami úgy néz ki, talán már mondtam is, hogy egy nap megkérdeztem Istentől, hogy hol vagy. És ő azt válaszolta, én itt vagyok, és te hol vagy? És ezt azért hoztam most be, mert azt hiszem, hogyha az életünknek bármelyik területére rá akarunk nézni, meg önmagunkkal akarunk kapcsolódni, akkor érdemes föltennünk magunknak ezt a kérdést, hogy én jelen vagyok-e. Tehát vágyva vágyok valamit, hogy ez megérkezzen, az is lehet, hogy ez ott van karnyújtásnyira, mint ahogyan a misztikusok mondják, sok vallás misztikusa is, hogy ez egy karnyújtásra bennünk jelenlévő dolog, amihez hozzá kell, hogy férjünk. Nektek hogyan megy a magatokkal való kapcsolódás? Én annyit elmondanék, hogy ebben az évben soha életemben nem volt ilyen, hogy januártól úgy alakult, hogy tudatosan elkezdtem ezzel foglalkozni, hogy időt töltök magammal, mégpedig olyan időt, amiben nincs különös aktivitás. Oda van készítve mindig a nasi, az kell hozzá, meg a tea, meg a hideg, meg a hűvös, meg a meleg folyadék, és akkor úgy együtt vagyok. Magammal meggyújtok egy gyertyát, és gondolkodok. Problémákon, problémakörökön, nagyon sokat lehet vele haladni, nagyon izgalmas. Képzeljétek el, hogy én ebben az évben szerintem a korábbiakhoz képest
csak olyan 5%-át néztem a filmeknek, mint amit szerettem volna, mert mindig eldöntöttem, hogy nézzek majd valami filmet, vagy hallgatok egy előadást, vagy bármit, és mindegyiknél egyre izgalmasabbnak tűnt, és azzá vált, hogy magammal legyek együtt, és magammal foglalkozzak. Úgyhogy estéről estére, ahelyett, hogy bármit olvastam volna, néztem volna, együtt voltam magammal néma csendben, nagyon jó dolgok születtek, voltak benne felnevetések, meg sírások is. De csendben voltál önmagaddal? Igen. Ez de igen. jó, hogy csend. Apropó csend, most Regi felé nézek, és lehet, hogy provokálni foglak. Jó. Te, aki blogger vagy, azért heti szinten azért nyomod. Hogy tudsz lecsendesedni belülről? Mondjuk az én alkatomnak nem való az, hogy én állandóan kommunikáljak. Hogy téged nem feszít az, mert blogger vagy, és sok-sok követőd van, több ezer követőd van, hogy neked állandóan mindenről tudósítani kell, és minden nyomatni, mit tettem, álltam, ültem, hol voltam, buszoztam, metróztam. Mikor vagy önmagad, amikor oda teszed magadat a nagyvilágnak? Borzasztó lehet bloggernek lenni, mert hogy állandó nyomás alatt van. Megosztásban vagy. Gyártani kell az anyagot. Igen. Nagyon szépen ki tudom ezt egyensúlyozni magamban, mert otthon nagyon ilyen ingerszegény, ugye, mint mondtam, a környezetem, meg az életem is igazából, mert el vagyok, olvasok, persze van munkarésze is, de hogy szépen ki tudom ezt egyensúlyozni, mert én például van, hogy elmegyek egy hétre elvonulni. Mondjuk ritkán volt mostanában ilyen, de akár beülök egy ilyen meditációs házba, és akkor ott tényleg csend van. És akkor ott nincs van. Internet? Semmi? Ott semmi. Nem, ott teljesen így. Mondom, régen volt már ilyen, az utóbbi 1-2 évben nem. De néha én is annyira kimenekülni vágyom ebből, hogy ez az állandó megosztás is mindig tartalmat gyártani, ezt nem lehet szerintem úgy, hogy az ember ezt nem kompenzálja valami nagyon nagy csendben levéssel. Legalábbis én nem tudok állandóan pörögni. Van olyan, hogy egy hétig nem is osztok meg semmit, mert egyszerűen besokalok saját magamtól, meg ettől, hogy ennek így kell lennie. És akkor tényleg kivonulok a saját életemből egy kicsit így pihenni. Egyébként azt mondják, hogy a csend, és ez nekem nagyon szimpatikus volt, az egyik legjobb információ volt az évben, hogy nem kell semmi más tennünk, csendben maradni, mert a csend elvégzi bennünk azt a munkát, amire szükségünk van. A kérdésem az lenne feléd, Regi, hogy elmész ilyen elvonulásokra. Milyen élmény? Megérkezel, kell mással foglalkozni, csak azzal, hogy kapcsolatba kerülj önmagaddal. Hogyan sikerül? Hát megérkezem nagy izgalomban, hogy mi fog történni. Aha, igen. És ott megvan a szabott menetrend, én egy ilyen zen közösségbe szoktam nagy ritkán elvonulni, és ott megvan a napirend, hogy hajnali 5-kor ébredés, illetve hajnali 5-kor már ott ülünk, és meditáció, meg énekek, meg mantrák, stb. És akkor az este 8-9-ig inkább talán naponta több ilyen 50 perces ülés van. És hát ott, ami az emberben zajlik, ott tényleg csendben, mozdulatlanul ülsz, és jönnek föl a dűtől kezdve a mindenféle, az elkeseredett dolgok, a meg nem dolgozott dolgaim belül, a félelmeim, a nehézségeim, tehát ott nincs más választásod, mert nem menekülhetsz el, ott szembe kell nézni azzal, ami jelenleg ott zajlik. Nem azt mondom, hogy aki vagy, mert nem az vagy, csak a gondolatok visznek el, ugye? És ezt néha mint egy hisztis kisgyerek úgy tudom megélni legbelül, hogy itt most le kell ülni, és ezzel munka van, amit egész évbe kerülgettem, igen. Hát itt most megfeszülök, se állhatok föl. És jönnek föl érzések, és akkor Bizony, mi a következő, hogy elkezded megközelíteni ezeket az érzéseket, megengedni? Így van, megbeszélem magammal, hogy nyugi, ezt most itt kiülöd, mert ezért jöttél, és akkor ez így szépen elkezd apadni, és akkor már csak a gondolatok jönnek, és nem kapaszkodom bele egy-egy gondolatba, nem kezdek el rajta gondolkodni, úgymond, meg továbbvinni, hanem oké, bekúszott ez a gondolat, milyen érdekes, engedem tovább. Mint egy megfigyelő, hogy Így szokták van, mondani. így van, de ezt is ugye gyakorolni kell, hát évekig gyakorolják szerzetesek is, tehát ez nem megy egyik pillanatra a másikra, de ha már egy picit így az agy, úgymond ki tud csekkolni a napi munkájával az elme, akkor már az akkora könnyebbséget hoz. Amikor Regi mesélte az elvonulását, akkor eszembe jutott, hogy amikor még nagyon intenzíven rádióztam, és benne voltam a médiában, akkor én minden évben elmentem dobogókőre a jezsuitákhoz csendben lenni, egy csendes lelki gyakorlatra, mert azt mondtam, hogy aki a médiában és a szavakkal dolgozik,
annak kutya kötelessége minimum egy évben egyszer a szavait pihentetni, félretenni, nem beszélni, csendben lenni, mint hogy te csináltad, vagy csinálod, Tomi, hogy nem kapcsolsz be semmit esténként. És ott az volt a menetrend, hogy egy nap 1 órát kérhettél a lelkivezetőtől, hogy beszélj. De egyébként néma csend. Na most valóban ilyenkor bekapcsolódik egy belső mozi. Csomó minden feljön, ami a nagy hangzavarban elnyomod, és nem hallod meg. Én arra emlékszem, hogy még akkor volt tél, meg nagy hó, hogy kimentem sétálni dobogókön, és azt mondtam, hogy én csak megfigyelő vagyok most a saját létemben. Ami jön, jön, ami megy, megy. Én nem akartam agyalgatni, én nem akartam nagyító alá venni a dolgokat. Talán az előző adásban is mondtam, túl bonyolítjuk az életünket, nem látjuk a fától az erdőt. Én egyszerűen ott dobogókön, az elvonuláson, én rácsodálkoztam a fákra. Én elkezdtem szemlélődni. És az volt a döbbenetes, jött velem szembe egy ember, egy férfi, és rám mosolygott, hogy jó napot. Én annyira megijedtem, mert annyira bent voltam a saját csendemben. Hogy de most bekerült valaki a nem, rendszer. hogy most akkor én hogy viselkedjek? Hát ugye azt beszéltük meg, hogy én nem beszélek, hát akkor én most mit csináljak? Nem csináltam semmit egyébként, és akkor rájöttem, hogy nagyon zárt vagyok. És akkor az volt az én feladatom magam felé, hogy tanuljak meg a létemmel mosolyogni. És köszönni, hogy az én létem, a testtartásom, a kisugárzásom legyen mosoly. És most jön a poén, mert utána megint találkoztam ezzel az emberrel, hogy minden nap kimentem sétálni, és a legvégén már tudott az egész lényem, nem beszéltem, de mosolyogva köszönni és meghajolni. És az a döbbenet, hogy jó pár évre rá, de bementem egy kávézóba, szintén dobogókön, és kértem egy kávét, és azt mondja a tulajdonos, hogy én emlékszem magára. És mondtam, hogy emlékszik rám. És azt mondja, hogy maga járt itt. De hát mondom, magánál annyi mindenki jár, hisz jönnek-mennek az emberek. Egyszerűen neki is feltűnt az a valaki, aki én vagyok ott. És valószínűleg azért, mert nem viselkedtem szokványosan. Hogyha én visszaköszönök, hogy jó napot kívánok, akkor biztos, hogy nem jegyez meg. De valami egészen misztikus állapot volt ez. Ugye nekem a Camino volt az első ilyen tapasztalásom, a 33 napos zarándoklat, hogy ott aztán bőven jöttek megdolgozni való kérdések. És ott nagyon mélyre tudtam menni, amikor nem volt körülöttem senki. Ott volt a gyönyörű táj, a nyitott tér, vagy akár egy erdőben, egy zártabb, és hogy jöttek a csodák, a felismerések, a magammal való találkozások, és nem tényleg, ez az út nekem bebizonyította, hogy nem tudunk elmenekülni, most elköltözöm a világ másik végére, mert itt nem jó az életem. Jön velem a problémám. Jött. Ott volt a hátizsákomban, és a legváratlanabb pillanatban ugrott elő, hogy itt vagyok, dolgod van velem, nem menekülsz. A másik, ami ehhez kapcsolódik így a zarándoklat során, én azt vettem észre, hogy nagyon sokat segít a testem bizonyos dolgoknak a feldolgozásában. Például a napi szintű... Egy testtartás? Vagy? Nem. Tehát a testemmel való kapcsolódás. De a étkezés, mire gondolsz? Nem. Fizikai dolgokra, tehát a gyaloglás. Tehát nekem nagyon sokat adott az, hogy én kiártam magamból a nehezeket. Tehát, hogy gyalogolsz 8-10 kilométer? Igen. De most újabban a legújabb őrületem a jegesfürdőzés. Tehát ott is, hogy beülök a 3 fokos vízbe, ott ülök akár csak 2 percig, és megszűnik a világ, és ott megszűnnek a gondolatok, szóval nagyon érdekes. De jót mondott most a Regi, megszűnik a világ. Tomi, neked mikor szűnik meg a világ? Ebben a csendedben, amikor nem kapcsolsz be semmit? Igen, ott megszűnik. Ott megszűnik. Ott kizárom mindazt, amíg így zavarna, tehát a telefonom sincs bekapcsolva olyankor, tehát igazából tényleg
csak én vagyok ott jelen. És az egy ilyen nagyon, tényleg ez a biztonságos tér. Valahogy nekem is az jut róla most eszembe, hogy úgy elengedhetem magam, az a jellemzője, és akkor aztán hagyjuk, hogy mi az, ami feljön. Viszont nálam egy kicsit irányítottabb ez a dolog, tehát az is egy út ezek szerint, hogy én egy-két másodperces gondolkodás után én mindig a nehézségeket veszem elő, a sebeket, azok mentén próbálok elindulni, hogy akkor ránézek mondjuk egy bántásra, és akkor megvizsgálom, hogy abban mi történt valójában szerintem, és hogy miért érint engem ez így. És akkor abból próbálok kibontani további gondolatokat. Tehát nálam van egy ilyen tudatos, nagyon agyalós, földszintes dolog, hogy nálam így indul el, és akkor aztán az valahogy könnyül föl később egy másfajta témába. Évvége felé vagyunk. Ha csak egy arányt tudtok venni, akkor hogy jellemeznétek ezt a 2025-öt? Mennyire voltatok magatoknál? Én igen. Korábbi éveimhez képest nagyon is. Soha nem kapcsolódtam ennyit magammal, és soha nem hallattam ennyit, mint most. Nem szeretem a fejlődés szót, mert nem nagyon azt írja le szerintem feltétlenül, ami ilyenkor lezajlik bennünk. Elkezdtem mozgásban lenni, mondjuk így. És haladsz magad felé, így gondolod? Hogy most magam felé haladok-e, vagy de más felé, most neked. ezt pontosan nem tudom megmondani, mert nem akarok butaságot Persze. mondani, de mozgásban vagyok, valószínű, hogy itt magammal is kapcsolódok, a környezetemmel is kapcsolódok, tehát ez mind a kettő benne van. Regi, te volt egy időszakod, mert ugye követlek a Facebookon is, hogy iszonyatosan sokat mentél. Éveleje is ilyen volt. Ez valami, van, hol Albániában van, hol Görögországban, hol Spanyolországban, de bírod már követni se. Ez nincs magánál. Ez nincs magán. Ez Igen. mindenhol. Ez De jó, nincs hogy ezt magánál. kérdezted, mert pont be akartam hozni ezt az utazás témát is, úgy ugye meg szoktam kapni, hogy hát ez annyit megy, ez tuti menekül van valamitől. Hát Menekülsz? menekülök önmagamba, mert hogy bármilyen furcsa, és Önmagamba. persze egy utazás tele van élményekkel, meg kávézó, meg ide megyek, hű de szép az az épület, de amellett egy vadidegen helyen, esetleg olyan nyelvi kultúrában, hogy még angolul se beszélnek meg sehogy, csak a saját nyelvükön, csak magamra tudok támaszkodni helyzetekben, tehát ott derül ki, hogy én milyen vagyok valójában. Szóval nekem most sokkal jobban kiderül, hogy távoli helyen vagyok sokszor, mint itthon. De Nagyon akkor jobban érdekes. magadnál vagy? Jobban magamnál vagy. Külföldön jobban Igen, magadnál vagy? muszáj. Muszáj figyelnem, és muszáj reflektálnom magamra is, hogy mire, hogy reagáltam a környezet által. Mert ha jól figyelünk, akkor tulajdonképpen minden dolog magunkra nyitja rá Abszolút, szemünket abszolút. valójában. Igen. Meg ugye azt tudnia kell a hallgatóknak, hogy Regi egyedül utazik, és ő nagyon szeret egyedül menni. Pont Mert ezért. hogyha ő társasággal menne, vagy barátokkal, akkor kevésbé lennél magadnál. Szétszorodik a figyelmem, abszolút. És én régen nagyon féltem ettől, hogy egyedül elmenni valahova. Hát a boltig inkább elhívtam a húgomat is, hogy menjünk együtt. És milyen aztán érdekes. a Camino az kinyitott, és Milyen rájöttem, érdekes. hogy ez az élet, amikor én tapasztalom a dolgokat legbelül, és esetleg abból a blogomon valamit majd később vissza tudok adni. Szóval, hogy egy ilyen nagyobb csend után, hogyha mondjuk el is vonulok, így megindul bennem a blogger, megindulnak bennem a szövegek, és ontom magamból ezeket a tartalmakat, olyan fura szó ez, de hogy igen. És tudok mesélni, és van miről, és remélem, hogy ez így segítség is embereknek arra, hogy elinduljanak egy kis ösztönzés. Nekem nagyon tetszett az a mondat, hogy ez az igazi élet, mert ez az én saját élményem is nagyon jól megfogalmaztat, hogy amikor így vagyok magammal együtt, akkor azt érzem, hogy dehogy nézek én filmet, vagy hallgatok előadást, én az igazi életben akarok részt venni, mert szinte már majdnem olyan, mint hát nem azt mondom, hogy egy kábítószer, de egy rá lehet kapni Igen. arra, hogy valóban belépsz a saját idődbe, meg teredbe. Akkor lehet, Regi, rád azt mondani, hogy te akkor vagy magadnál, amikor utazol? Pont ezt akartam mondani, hogy nekem az utazás mutatta meg azt, hogy itthon is tudok magamnál lenni. De milyen Ez nagyon szituációban? érdekes. Akár úgy, hogy otthon üldögélek és nézem a madarakat. Tehát elkezdtem megfigyelni a saját kertemet hosszú évek után, hogy ennyi madár van itt. Szóval, hogy azzal, Ki kellett hogy menned megtanulni, igen, figyelmet adni adni, igen, a világ magadnak felé, és meg a másoknak, magam. igen. Igen, és akkor így már bármilyen, a legegyszerűbb szituációban ülök a villamoson és bambulok ki, de figyelek közben. Tehát akkor te egy megfigyelő vagy? Azzá váltam az évek alatt. Egy Hozzá kell szemlélő. válnunk. Szerintem Igen. most az előbb volt erről szó, hogy azt mondtuk, hogy egyfajta figyelem az, ami ilyenkor így
igazából cselekvésé válik. És szerintem ez a nagyon fontos dolog, hogy próbáljunk meg mindig figyelmesen, valóban látók lenni. Mert az önismeret, a magunkhoz való kapcsolódás, hogy mi van valójában bennünk, az egy ilyen folyamat, hogy elkezdünk valóban figyelni. Tehát annak az egyik elem, hogy a lényegtelen dolgokról vagy leemeljük a tekintetünket, és azok felé fordulunk, amik úgy bennünk igazán mozognak, úgy mélyen ott vannak, letagadhatatlanul. Akár pozitív, akár negatív felhangokkal. Az jutott eszembe, hogy ugye milyen volt ez az év. Nekem nagyon sok minden volt benne. És az, ami újdonság volt, vagy lehet, hogy korábban is volt már az életemben, de nagyon régen nem éltem már úgy, hogy egyszerűen kiengedtem a kezemből a döntést. Mert rájöttem, hogy az ember túlagyalja, túl bonyolít, olyanokat is talán magára vesz, ami nem is az övé. Én most körülbelül október óta megpróbálok sokkal jobban ráhagyatkozni. Nevezzük úgy, hogy az életrendezőre. Hogy ráhagyatkozni arra, hogy ő jobban tudja, minden olyan természetes legyen. Mert néha azt érzem, hogy nem vagyunk természetesek, hogy pontosan azt sugallja a média, a környezetünk, hogy mindig valamit csinálni kell, tenni kell, még a csendednek is elvárása vagy akkor éled meg jól az adventet, hogyha ezt csinálod, meg azt csinálod, vagy akkor lesz jó a karácsonyod, hogyha ilyen a lakásod, vagy olyan a lakásod. Az a fajta természetesség, ami lehet, hogy amikor még gyerekkorunkban szegényesebben éltünk, meg internet nélkül éltünk, hogy sokkal normálisabb volt. Sokkal jobban magunknál voltunk, és megvolt mindennek a maga értelme. Nagyon elvisz ez a sok csili-vili vagy elvárás önmagunktól, a lényegünktől. Akár a saját magunkban keletkező, magukkal szemben támasztott elvárások. Sokszor érdemes azokat is letenni. Hát mindent letenni. Igen. Tehát, hogy sőt, azok zárnak be legjobban hát minket. meg másokkal szemben is. Hát gondolj bele, hogy mennyi haragot, sértődettséget, bántást megspórolsz magadnak, hogyha nem elvárással közelítesz a társadhoz, mondjuk. Mert ez óhatatlanul, szinte kitanultuk, mint valami professzorok, hogy lehet mindig csak elvárni, mindent megtervezni, mindent tökéletesre csiszolni, a másiktól is mindent elvárni. Tehát, hogy kialakítottunk egy művilágot a természetes helyett. És hogy én most tudatosan arra fókuszálok október óta, hogy ne akarjak semmit. Hagyjam folyni az életet, legyek benne szemlélődő. 3 lépés hátra. Nem kell magamat, vagy ha lehet azt mondani, az egómat előre tolni. Ezt is bátran ki lehet mondani. Nem kell, hogy körülöttem mozogjon a dolog, és még csak az se kell, hogy én mozgassak dolgokat. Én biztos, hogy szerettem rendezni. Megrendezni a saját életemet is, a másikét is, vagy egy kapcsolatot. De hogy nem. És mi van akkor, hogyha én hátradőlök a saját életemben, és nézem, mint egy mozit? Ez nem azt jelenti, hogy elhanyagolod magad, vagy nekem úgyis mindegy, és minden úgy van jól, ahogy. Ez szó sincs róla. Belül tudod a méltóságodat. Ha belül tudod, hogy mi a te kánonod, mi a te mértékegységed, akkor rájössz, hogy olyan szépen meg van alkotva ez az egész. 1000-szer nagyobb csodák történnek, ha nem avatkozom bele az életembe. Az élet sokkal több, mint amit mi megalkotunk magunknak, vagy megteremtünk itt a földi létünkbe. Ezért jó nagyon az adventi időszak, mert segít talán hátrébb lépni, csendesedni, arra fókuszálni, ami nem is biztos, hogy én vagyok, hanem a fény, aki több, mint én. Tehát a magamhoz való közellépés az akár azt is hozhatja, hogy még a saját magamról is leemelem úgymond a tekintetemet, mert nem akarok tárgyat.
a szemlélődésemnek, vagy a jelenlétemnek, és akkor majd föltárul valami, ami egy tágasabb dolog, ami maga az élet, aminek én is az egyik része vagyok, és akkor amennyire én kapcsolódok az élethez, úgy annyira én magam is bejövök a képbe, de hogy valahogy a kapcsolódás, önmagunkkal való kapcsolódás, az még a saját személyünknél is egy mélyebb dologhoz vezet el minket. Ez egy misztérium. Amit Igen. nem akarunk előre dobozba zárni. Nem akarok megalkotni, hát nem akarok mindent megtervezni. Egyszerűen nem hagyok rést annak, ami egyébként természetes úton megtörténhetne. Hát ha elvetek egy magot, akkor annak a virágnak idő kell, napfény kell, víz kell. Nem mondhatom azt neki, hogy 5 perc múlva nyíljál ki. Tehát, hogy én azt veszem észre magamon is, meg másokon is, hogy úgy mindent szépen eltervezünk, forgatókönyvszerűen éldegélünk, és akkor jönnek a nagy csalódások, pofonok, mert nem úgy alakul. Hát mert művi. Miért nem hagyjuk ezt természetes egyszerűségében? Szerintem túl természetellenesen élünk. Nekem képzeljétek el, hogy ebben az évben egy ilyen új aspektusa volt, mondom ennek a kicsit igényesebb, magam felé igényesebb önismeretnek, hogy arra jöttem rá, hogy egy csomó mindent tudnék adni, és nagyon sokkal több tudnék lenni, mint ami vagyok, de valahogy nem merem ezt a nagy formátumúságát vállalni a személyiségemnek. Tehát, hogy valahogy sokkal kifinomultabb tudok lenni, vagányabb, ha akarok, tartalmasabb, mélyebb, egyedibb, és mindig azt gondoltam, hogy valahogy nem tudtam pontosabban, hogy ezt az egyediséget vállalva tud kibontakozni, az meg élvezetessé válni, ami az életet jelenti nekem. Nekem ez az évem valami hasonlóról szól, hogy megtalálni azt, hogy ki vagyok én valójában a környezetem nélkül, mi az én magom, mi az, amit eddig nem mertem felvállalni, mert azt hittem, hogy az nem én vagyok, és hogy ciki, vagy nem illik, vagy azt sugallta a környezet, hogy ugyan már. Szóval nekem ez az évem, ez egy mélyebb kapcsolódás a valódi önmagammal, ami nagyon nagy szó, mert még a közelében sem járok szerintem, de hogy most már rámerek nézni arra, amit eddig takargattam saját magam előtt. Én nagyon sokszor viselkedtem nagyon gyermeki módon, gyerekként, tehát saját magammal is, meg másokkal is. Olyan dolgokat vártam el, amit egy kisgyerek elvál a szüleit, hogy oldják már meg helyettem a feladatot. Vagy Léci, mondd már meg szerinted, mit csináljak. És nálam most ez van nagyon idén előtérben, hogy de akkor hol van az felnőtt énem, amivel igazából kapcsolódnunk kéne. Mert hogy ez nem jó, hogy gyerekből működök, és ugye pont az a sématerápia az, ami ezt kihozta most belőlem nagyon erősen, hogy hát egy csomó mindent én eddig teljesen másképp gondoltam fejben. Próbálom egy kicsit, nem is az, hogy működtetni, mert az már megint művi, hanem hogy rátalálni az én valódiságomra, hogy ne a gyerek üvölcsön belőlem, sok esetben, meg ilyen elvigyem komolytalanságokba a dolgokat, hanem hogy megtalálni azt a stabil középpontomat, nem tudom ezt másképp kifejezni, ahol reális döntéseket tudok hozni, merek döntéseket hozni, mert ez nálam azért itt rezgett a léc nagyon sokáig, hogy halogatok, nem tudok döntést hozni, és tehát, hogy bele kell állnom a felnőtt énembe. Nekem ez az év, ez most, tehát ide jött fel ez a munka folyamat. És milyen színei vannak a felnőtt létednek? 2-3 szó, fogalom, ami úgy ezt így jellemezheti. Most érdekes, hogy pont az a szó ugrott be, hogy határhúzás. Hogy ami már nekem nem fér bele, ott úgy húzok határt, hogy nem sértem a másikat. Az nagy művészet. Igen. Ez viszonylag egyébként szerintem jól megy. Tehát figyelembe veszem az ő érzelmi világát is, hogy azt úgy kommunikálom ki, hogy nem durván, de hogy tehát nem megfelelni vágyásból működni, mint a kisgyerekek, ugye? hanem kikommunikálni nyíltan, hogy mi az, ami nekem belefér, mi az, ami nem fér bele, hol vagyok én, hol vagy te, eddig és ne tovább. Illetve most meg egy picit mindig nagyobbat vállalni, amiről eddig nem hittem el, hogy arra én képes vagyok. Picit mindig emelni azon a lécen, nem egy olyan, mert hogy hajlamos voltam arra is, hogy kirakom olyan magasra, hogy, és akkor csodálkozom, hogy hát ez nem megy, és akkor az egy kudarc élmény. Tehát, hogy ne a kudarc élménynek higgyek, ne azt gondoljam magamról, hogy erre képtelen vagyok, hanem mindig egy picikét följebb tenni azt a lécet, és megugrani a következő feladatot. Szóval nekem ez a mértékletesség, vagy ez a mindig a következő lépés van csak. A kudarc élmény ez nem egy korlát, hanem egy dobbantó igen, akár. Igen. És így a végéhez közeledve az adásnak kérdezném tőletek, hogy van-e valami, amit még így a magunkhoz való kapcsolódással
kapcsolatban elmondanátok, illetve kértem tőletek, hogyha van kedvetek, akkor tegyünk föl az adás végén egy költői kérdést, amit majd mindenki otthon megválaszol, vagy amikor és ahol tud magának. Regi, mondani való, költői kérdés, akár mind a kettő, vagy. Bennem egy kérdés merül fel, és ez magamnak is szól erősen, hogy mi az, amitől félünk, mi elől menekülünk, mi az, ami miatt nem merünk önmagunkba nézni. Csak ennyi, kedves hallgatók. Ennyi. Regi, csak arra hív meg mindenkit, hogy nézzünk szembe azzal, ami a legbelső félelmünk, nemes egyszerűséggel. Kicsit erős kérdés, de szerintem elgondolkodtató. Nem kell nagy dolgokra gondolni. Jó kis kérdés, ezen 2 hétig lehet vele birkózni, igen, meg együtt lenni. Nekem az jut eszembe, hogy a kérdés az igazából inkább egy költői párbeszéd, amit az elején mondtam az adásnak, hogy érdemes lenne minden terület, ami fontos nekünk, ahol mi azt érezzük, hogy nekünk dolgunk van, vagy egy elakadásunk van, vagy szeretnénk kiteljesedni, legyen az az egzisztenciális kérdés, legyen az a szeretet kapcsolatunk, a párkapcsolat, szerelem, megkérdezni, hogy hol vagy. De úgy, hogy ilyen őszintén minden fájdalmunkkal, örömünkkel, kétségünket úgy vigyük bele ebbe a kérdésbe, és megkérdezni, hogy hol vagy. És hagyjuk, hogy ezután ő is föltegye nekünk a kérdést, illetve halljuk, hogy én itt vagyok, és te hol vagy. Mert az rámutatott arra, hogy mennyire hozzuk helyzetbe magunkat ezekkel a területekkel kapcsolatosan. Mondjuk az elérhetőségünket. Ahol minket hallani lehet a Spotify, a YouTube csatorna, illetve Facebookon is megtalálhatóak vagyunk, valamint ha kérdésük van, vagy bármilyen érzést megosztanának velünk a műsorainkkal kapcsolatban, akkor a ékezetek nélkül @gmail.com elérhetőségünkön tehetik. Legyünk jelen, legyünk magunknál, mindenkinek ezt kívánom a következő 2 hétre. Viszont hallásra. Viszont hallásra.